Sziasztok! Ez az előadás már egyszer elhangzott a Független Biztosítási Alkuszok Magyarországi Szövetségének 19. biztosítás szakmai konferenciáján Esztergomban. Voltak azonban olyanok, akik ezt az előadást nem láthatták bizonyos okoknál fogva, ezért most csak nekik, csak most újra elmondjuk. Veres Kriszta barátom megkért, hogy vezessen föl az előadását, és ennek a felkérésnek nagyon szívesen eleget teszek. Én Gerendai Károly vagyok, az AON Magyarország ügyvezető igazgatója. 1994 óta dolgozom a szakmában, úgyhogy nyugodtan állíthatom, hogy én a szakma egyik dinoszaurusza vagyok. A szakmát biztosítási brókerként, alkuszként kezdtem, és mondhatom, hogy a szakma mindenféle lépcsőfokát bejártam, kezeltem kisügyfelet, kezeltem nagyügyfelet, kezeltem nemzetközi programot, hazai programot, és nagyon sok szép emlékem, nagyon sok szép történetem van ezekről az évekről. 2007 óta vagyok az AON Magyarország ügyvezető igazgatója, és be kell vallanom, hogy ez egy egész más kihívás, egész más feladatok elé állít egy ügyvezető igazgatói munka, mint az alkuszi. Mindennapi munkánk során más dolgok, más feladatok jelentkeznek, amelyeket meg kell oldanunk. Napjaink egyik legfontosabb és legnagyobb kihívása az utánpótlás nevelés. Az utánpótlás kérdése. A fiatalok nem özönlenek a szakmában, nem szexi a szakmánk, sem a biztosítói, sem a biztosítási alkuszi. Ezért ezzel valamit tennünk kell. Az AON Magyarországnál nagyon sok energiát fordítunk a dolgozók jólétére, komoly úgynevezett well-being programokat futtatunk, amelyben foglalkozunk a dolgozók jólétével. Bevezettük a úgynevezett hibrid munkavégzést otthonról és a munkahelyről, valamint figyelmet fordítunk az oktatásra és a képzésre is. Mit tehetünk annak érdekében, hogy vonzóvá tegyük a szakmánkat? Történeteket kell mesélni a fiataloknak, be kell vonzani a munkahelyre őket, a biztosítókhoz és az alkuszokhoz egyaránt. Az oktatás, nevelés is nagyon fontos. Azonban, hogyha egyik sem működik, akkor nincs más hátra, egy jól felkészült, profi, a biztosítási szakmában jártas fejvadászt kell alkalmazni. Hogyha megengeditek, a végén idézném Warren Buffettet, aki azt mondta, hogy ha nem értesz az ékszerekhez, akkor legalább értsél a jó ékszerész kiválasztásához. Ezzel az idézettel szeretném megkérni Krisztát, hogy tartsa meg előadását. Nagyon szépen köszönöm, Charlie. Szeretettel köszöntök mindenkit. Veres Krisztina vagyok, a Veres Career Consultingnak az ügyvezetője és alapítója. És folyamatosan itt bámulok hátrafelé erre a kivetítőre, egy kicsit furcsán érzem most magam. Az én történetem 2008-ban kezdődött, mégpedig az AON Magyarországnál kezdtem el dolgozni biztosítási területen, account executive voltam, Charlie volt az, aki igazából bevitt engem a málnásba, ahogy ezt szoktuk mondani. Majd 2011-ben cégen belül kaptam egy transfert, és Torontóba kerültem. Torontóban kezdtem dolgozni az AON helyi irodájánál. Igen, itt vagyok én 2012-ből, itt éppen elnézést kérek, hogy a kolléga egy kicsit ilyen furcsán néz ki ezen a fotón. Itt igazából a cél az volt, hogy a CN Tower-t mutassuk meg Torontóból. 2014-ben kerültem aztán toborzási területre, és először Vancouverben kezdtem el toborzásban dolgozni, majd pedig saját céget alapítottam 2017-ben Torontóban, Veres Career Consulting néven, és innentől kezdve gyakorlatilag folyamatosan biztosítási toborzással foglalkoztunk. Majd 2021-ben nyitottuk meg az amerikai irodánkat Miamiban, és ha egy picit dicsekedhetek itt, 2022-ben a Newsweek magazin hívott meg a szakértői tanácsába, hogy toborzással és recruitmenttel kapcsolatos cikkeket írjak nekik, azóta is rendszeresen publikálok náluk. És 2023 is egy nagyon fontos év volt a mi életünkben, ugyanis ekkor nyitottuk meg a magyarországi képviseletünket, úgyhogy mostantól már itt is kínáljuk a szolgáltatásainkat. Igen, és hogy mutassuk azt, hogy a toborzási szakma az nem feltétlenül mindig csak komoly feladatokról szól. Itt például 2022-ben Dallasban egy biztosítás szakmai konferencián ismerkedem a helyi szereplőkkel. Én a kalapban vagyok egyébként, a másik kolléga pedig egy élő, ilyen hosszú szarvú bika volt Texasból. Egyébként a broker konferenciákon a tengeren túlon mindig hihetetlen dolgok történnek, úgyhogy ez a bika ez olyan szinten élő volt, hogy sokan egyébként még a hátára is felültek. Én nem.
Igen, és akkor ugye itt egy angol kifejezés, amiért elnézést kérek, under promise and over deliver, ez tulajdonképpen annyit jelent, amit az alkusz szakmában mi mindannyian csinálni szoktunk, hogy próbáljuk az ügyfeleknek a kevesebbet ígérni, és a végén meglepni őket valami extra dologgal. Úgyhogy én most ennek fényében hoztam magammal még valakit, egy nagyon kedves hölgyet, aki az én üzleti partnerem, Székely Éva. Szeretettel üdvözlök minden nézőt, Székely Éva vagyok, és köszönöm a lehetőséget, hogy itt lehetek. Én 2006 óta foglalkozom személyiségfejlesztéssel, pedagógusként kezdtem a szakmát. Most valószínű néztek a képernyők előtt, hogy mit keres itt egy személyiségfejlesztő. Megtudjátok, ígérem. 2008-ban aztán átmentem az óvodásokhoz tanítani, mert kicsikkel szerettem volna foglalkozni, ahol nagyon sok mindent tapasztaltam, tanultam a fejlődéssel kapcsolatosan is. Angol nyelvű óvónőként voltam, kicsit inkognitóban, mivel csak angolul beszélhettem, kettős anyanyelvű vagyok, hiszen Kanadában nőttem föl, úgyhogy nem is beszélhettem a kicsikkel magyarul. Ezt az inkognitót megtörve aztán 2010-től létrehoztam a Spirit Center céget, ami már csak személyiségfejlesztéssel foglalkozott gyermekek és felnőtteknek egyaránt. És hogy tanuljak tovább ebben, 2010-ben olyan tudásszomjam lett, hogy repülőre ültem és körbeutaztam a világot, gyűjtve a jobbnál jobb módszereket, amit én úgy gondoltam, hogy bele szeretnék ötvözni a személyiségfejlesztési módszertamba. Jártam Kanadában, ott tanultam coachoktól, Magyarországon pszichológusoktól, Amerikában trénerektől, aztán Indiában és Nepálban is jártam, ahol keleti módszereket is tanultam, mint például légzéstechnika és több stresszoldó módszer is. Ez itt egy kép Indiából, 2014-ből, egy nagyon kedves részlet az utazásaim közül. És hát aztán 2016-ban Vancouverben megalapítottam az Éva Mindfulness-t, ahol oda költöztem Vancouverbe, és globálisan már az emberek és gyermekek fejlesztésével foglalkoztam, és ugyanakkor egy év múlva bejött a Veres Consulting, Veres Career Consulting, hát közös munkánk a Krisztivel, ott kezdődött 2017-ben. Valószínű, hogy láttátok, csak én, ugye, már itt van a slide, Mozillának is tartottam tréningeket az Éva Mindfulness keretein belül, többek között a kép Seattle-be készült, vagyis San Francisco-ba, bocsánat. És hát aztán a Krisztivel elkezdtünk a közös munkánkat, ami hát személyiségfejlesztéssel is kapcsolatos. Tudniillik, Kriszti, nem tudom, hogy szeretnéd-e mondani, vagy mondjam én. Nagyon szívesen. Nagyon szívesen. Igazából Éva abban segít nekünk, hogy biztosak lehessünk abban, hogy a csapatunk is megfelelően felkészült erre a munkára, hiszen itt nagyon komoly emberekkel kell foglalkoznunk napi szinten, és a csapatunknak nagyon-nagyon fontos az, hogy felkészülten viszonyuljanak a jelöltjeinkhez, és tudják értékelni azt, amit ezek a jelöltek mondanak, és nem csak szakmai szempontból, hanem emberi szempontból is, de Éva erről majd mesél bővebben. Illetve az is nagyon-nagyon fontos, hogy az ügyfeleinket és a jelöltjeinket is felkészítsük az előttük álló kihívásokra, amikor majd ők egymással találkozni fognak, és várhatóan a varázslat megtörténik közöttük, de erről majd később. Köszönöm szépen, így van. Tehát VP of Rockstar Acquisition-ként dolgozom, ami annyit tesz, hogy a rockstart hozom ki az emberekből, és segítek is megtartani. Na de miért is vagyunk itt? Hát, hogy megkíméljünk mindenkit legalább 3 évnyi fejfájástól. És hangsúlyoznám, hogy legalább, mert hogy ugye sokan azt tartják, hogy a tengeren túlon bizonyos trendek jóval hamarabb jelentkeznek, mint máshol. Úgyhogy most igazából mi a jövőből jöttünk, és szeretnénk felhívni a figyelmeteket néhány olyan trendre, illetve történésre, ami sajnos rátok is vár. És akkor ugye térjünk át arra, hogy itt sok-sok üres szék látható mögöttünk, miért is lehet üres egy szék?
Ugye egy szervezet életében nagyon sok változás történhet, és történnek is. Előfordulhat, hogy valaki távozik a cégtől, előfordulhat, hogy valaki családot alapít, és éppen elmegy szülni, előfordulhat, hogy egyszerűen csak bővül a cég, és újabb székeket hozunk be, de a lényeg, hogy sok-sok üres szék vár ránk, amiket be kell töltenünk valamilyen módon. És akkor beszéljünk itt Pistiről. Történetesen mondjuk az egyik ilyen szék Pistinek lenne az üres helye. Pisti egy tapasztalt alkusz, tapasztalt 5 év tapasztalattal, vállalati területen vagyon és felelősségbiztosítással foglalkozik, és szeretném hangsúlyozni, ahogy ezt az élő előadás alkalmával is említettük, hogy ezek a számok, amiket itt láttok, tényleg csak azért vannak, hogy könnyebb legyen velük számolni. Mi egyáltalán nem azt sugalljuk, hogy Pistinek 2 millió forintot kell fizetni havi szinten. Ez egyszerűen csak azért, hogy még egyszer mondom, a matematika működjön. Tételezzük fel, hogy Pisti havonta 2 millió forintba kerül a cégünknek. Ez tartalmazza az ő juttatásait, tartalmazza a járulékokat, amiket fizettünk el, az autójának a költségét, és a többi, és a többi. Ez éves szinten 24 millió forint. És tételezzük azt fel, hogy Pisti miután ekkora rockstar, éves szinten mondjuk 60 millió forintot kellene, hogy megtermeljen a cégünknek, és ugye, hogyha kiszámoljuk, akkor ez éves szinten ugye nyerességben körülbelül 36 millió forintot tesz ki. Igen, ám csak, hogy mi történik akkor, amikor Pisti nincs a helyén, és Pisti nem ül ebben a székben. Tehát látjátok, hogy így nem maradhat ez a szék, mit tegyünk? Ugye vannak a hagyományos technikai megoldások, amikkel sok-sok fejvadász készül, ezekből mondanék egy néhányat. Ugye hagyományos hideghívások, ezt nem tudom eléggé hangsúlyozni. Tudom, hogy nagyon-nagyon sokan megköveznek most ezért, mert nem szeretnek már telefonálni 2023 végén. Azt mondják, hogy ők inkább e-maileteket akarnak küldeni, vagy SMS-eket akarnak küldeni. Sajnos rá kell ülni a telefonra, és tárcsázni kell. Ez máshogy nem fog menni. Emberek emberekkel akarnak szót váltani. A másik ugye a hagyományos social media alapú toborzás, tehát a LinkedIn-en meg lehet találni embereket, Facebookon meg lehet találni embereket, kapcsolatba lehet velük lépni, meg is kell ezt tennünk. Nagyon-nagyon fontos és érdekes szempont, illetve megoldás lehet a különféle céges ajánlóprogramoknak a bevezetése. Ez lényegében annyit jelent, hogy a jó jelöltek és a jó kollégák azok általában hasonló típusú emberekkel barátkoznak, és ennek kapcsán jó eséllyel ők tudnak nekünk nagyon jó kollégákat ajánlani, és ezért érdemes őket megjutalmazni, akár nem tudom, egy utazással, vagy mondjuk valamilyen anyagi juttatással, de mindenképpen jutalmazni kell ezt. És ugye lehet ismerkedni különféle rendezvényeken, mint ahogy volt például most az Alkusz konferencia, de ugyanígy például csak említenék egy olyat, hogy Torontóban mondjuk az alkuszok, azok minden hónapban összejönnek, és minden hónapban rendszeresen a hónap 3. csütörtökén találkoznak, beülnek valamelyik kocsmába, hogyha ezt így mondhatom, és ott különféle témakörök köré szervezve beszélgetnek, buliznak, és ez mindenkinek nagyon fontos. Előre szólok, hogy fejvadászként baromira nehéz ide bejutni, de amikor bejutsz, akkor viszont nagyon-nagyon jó emberekkel tudsz megismerkedni. De még egyszer mondom, a kollégák is tudnak embereket ajánlani, például egy ilyen rendezvény után is. És akkor ugye a végén az utolsó pont, az pedig az, hogy egy biztosításhoz értő fejvadász, és itt azért nagyon fontos, hogy tényleg értsen az illető a biztosításhoz, tehát nem csak arról beszélek, hogy egy fejvadász, aki mellesleg megtanulta a biztosítást, hanem valaki, aki megtanulta a biztosítást, és aztán mellesleg fejvadász lett. És tudsz átlagos fejvadászatokról mondani, fejvadászokról tapasztalatot, hogy milyen egy átlagos fejvadász? Húha! Hát igen, nagyon-nagyon sok sztorim van ezzel kapcsolatban, és igazából próbáltunk egy olyan fotóval demonstrálni, vagy egy olyan fotót behozni ebbe a prezentációba, ami egy kicsit mutatja az alaptézist, hogy nagyon-nagyon sok fejvadász, ahogy divatosan szoktuk mondani mostanság, kicsit szét vannak csúszva. Ez nyilván abból is adódik, hogy rettentő nagy rajtuk a nyomás, sok-sok pozíció van, amit szeretnének betölteni, de ez abból is adódik, mert hogyha nem ért hozzá eléggé, akkor valószínűleg még nagyobb rajta a nyomás. És ezzel kapcsolatban egyébként nekem is vannak sztoriaim, konkrét sztoriaim. Az egyik ilyen például, hogy salesből jöve, amikor az ember azért elér eredményeket sales területen, akkor ugye elkezdik hívni őt a fejvadászok, és nekem például volt olyan, amikor csörgött a telefonon, felvettem, egy nagyon-nagyon lelkesnek tűnő hölgy beszélt hozzám, és elmondta azt, hogy
hogy egy fantasztikus biztosítónál tudna nekem egy még fantasztikusabb lehetőséget, ahol én mennyivel több pénzt kereshetnék, mint amit most keresek, és amikor nagy nehezen végre én is szóhoz tudtam jutni, és megkérdeztem tőle, hogy melyik biztosítóról van szó, akkor a válasz az volt, hogy a Mars. Na most, még egyszer mondom, Mars. Nyilván értitek, hogy mi a problémám, tehát egyrészt a Mars ugye egy alkusz, nem egy biztosító, és a másik pedig, hogy még egyszer mondom, nem hagyott szóhoz jutni. Egyszer sem kérdezte meg azt, hogy engem mi érdekelne, minek kellene történnie ahhoz, hogy én elgondolkodjak azon, hogy egyáltalán váltani akarjak. Ez mind csak arról szólt, hogy ő gyorsan ledarálja nekem, amit mondani szeretne, és fogalma nem volt arról, amit beszél. Ugye azt beszéltük, hogy elárulunk nektek olyan titkokat, amivel legalább 3 évnyi fejfájást spórolhattok meg magatoknak. Na de nézzük! Igen, itt most statisztikákkal készültem, és nagyon szeretném hangsúlyozni, hogy ezek olyan statisztikák, amelyek nekem például cégvezetőként nagyon sokat jelentenek, és bízom benne, hogy nektek is értékes információk lesznek. Ugye mit keresnek a munkavállalók, illetve a jelöltek egy új munkahelyen 2023 év végén Magyarországon? 92% hibrid munkavégzést említett. Ez a felmérés egyébként a saját adatbázisunkból jön. Magyarországi tapasztalatok alapján szeretném hangsúlyozni, hogy néhány száz jelöltről van szó, akit meg tudtunk interjúvolni ebben a témában. Ez nem feltétlenül egy nagyon komoly felmérés, de azért az arányok látszanak. Mit jelent a hibrid munkavégzés? Semmiképpen nem azt, hogy havonta 2 napot dolgoztok otthonról, vagy dolgozhat egy kolléga otthonról, hanem azt, hogy hetente minimum 2, de inkább 3 napot. Nagyon fontos az, hogy magasabb munkabér. Itt szeretném hangsúlyozni, hogy a magasabb munkabér az nem feltétlenül forintosítható összeget jelent. Jelenthet például egy olyat, hogyha egy jutalékos megoldásban dolgozó jelöltről van szó, akkor mondjuk neki adunk egy olyan komolyabb, jobban motiváló jutalékrendszert, amellyel mondjuk a nap végén sokkal több pénzt kereshet, de ettől függetlenül neki oda is kell tennie magát ezért. Illetve ez jelentheti azt is, hogyha egyszerűen csak azt kínáljuk mondjuk a jelöltnek, hogy garantáltan beleírjuk a munkaszerződésébe, hogy 1 év múlva mondjuk lesz egy teljesítményértékelése, amelyen, hogyha megfelelő módon, megfelelő eredménnyel zárul, akkor ő kaphat majd fizetésemelést. És akkor itt hangsúlyoznám azt, hogy a szakmai fejlődés is egy nagyon hasonló százalékot kapott a mi kis mini felmérésünkben. Tehát láthatjátok, hogy a jelölteknek a szakmai fejlődés az majdnem ugyanolyan fontos, mint a pénz. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy fejlesszük ezeket a kollégákat, ezeket az embereket. Nagyon-nagyon fontos, hogy investáljunk abba, hogy ők tanulhassanak, hogy kapjanak egy jó mentort, hogy mondjuk ott lehessenek a kollégák mellett, amikor elmennek tárgyalni, mert tényleg megvan bennük nagyon-nagyon komolyan a tudásszomj. És az utolsó, az pedig a rugalmas időbeosztás. Itt igazából ki kell emelnem, hogy felnőtt emberek vagyunk, és azok az emberek, akik nálatok dolgoznak, nyilván tisztelet a kivételnek, de a többség azért lássuk be, felnőtt ember, és ők azt várják tőletek, hogy engedjétek azt meg nekik, hogy lehet, hogy ő reggel 7 órakor be fog jönni mondjuk egyik napon, mert délután 3-ra mondjuk a gyermekének kosárlabda meccsre kell mennie, de az is lehet, hogy a következő nap viszont 9-re fog bejönni, mert mondjuk elhúzódott a kosárlabda meccs utáni záróbuli, viszont cserébe tovább fog benn maradni aznap. Tehát, hogy adjunk nekik egy kis rugalmasságot, és bízzunk abban, higgyük el azt, hogy el fogják végezni a munkájukat. És akkor még egy kis statisztika, remélem még nem unjátok, ez pedig arról szól, hogy mi az, amit a jelöltek keresnek az állásoknak a megpályázása során. Egyszerűsített jelentkezés az első számú és a legjobban kimagasló eredmény. Ez annyit jelent, hogy 2023 év végén ezek a különféle bonyolult, nagyvállalati toborzási rendszerek, amelyekbe fel kell tölteni az önéletrajzot, de még 6 millió kérdésre válaszolni, olyan kérdésekre, amelyek egyébként az önéletrajzból egyértelműen kiolvashatók, nem működik. A jelöltek nem akarnak fél órát ezeknek a válaszoknak a bevakarásával eltölteni, és ők nem akarnak arra várni, hogy vajon le fog-e fagyni, és el fog-e szállni a rendszer. Hadd küldjék el az önéletrajzot 2 kattintással, és menjünk tovább. Folyamatos kapcsolattartás. Itt igazából arról szól ez, hogy a jelöltek tudni szeretnék folyamatosan, hogy mi történik a pályázatukkal, és szeretnék azt tudni, hogyha mondjuk a döntéshozó 2 hétig szabadságon van. Mennyibe telik az, hogy megmondjuk neki, hogy figyelj, 2 hétig most semmi nem fog történni, elnézést kérünk, de ez történt.
vagy egyszerűen csak megmondani a jelöltnek azt, hogy igen, most van még másik 3 jelölt, akit meg akarnak hallgatni, ezek az interjúk a jövő héten fognak megtörténni, és azután tudunk majd jelentkezni válaszokkal. Barátságos interjúztatás a következő. Ez lényegében annyit jelent, hogy a jelöltek nem szeretik a stressz interjút 2023 év végén. Ugye egy időben nagyon divatos volt, és sajnos sok helyen még most is nagyon divatos az, hogy jó zsarú, rossz zsarút játszunk a jelöltekkel, ez nem fog működni. Ők már nem ezt akarják, ők azt akarják érezni, hogy fontosak neked, hogy szeretettel viszonyulsz hozzájuk, tisztelettel, méltósággal bánsz velük, és nem stresszeljük őket túl ilyen különféle buta szenáriókkal. És bocsánat, pszichológiailag is már megdőlt az egész, tehát nem azt a hatást kelti, amit kéne, nem ad egy élethű ábrát arról az emberről, akit föl szeretnétek venni. Igen, a következő az a transzparens tájékoztatás. Azt kell, hogy mondjam, körülbelül 2 héttel ezelőtt érkeztem meg Magyarországra, ezelőtt a prezentáció előtt, és próbaképpen megnéztem magyarországi álláshirdetéseket, és azt láttam, hogy gyakorlatilag a 90%-ban nem szerepel bér. És ugye én beszéltem több magyarországi toborzási szakemberrel, meg különféle cégvezetőkkel, és mindenki arról beszélt, hogy ez feszültséget szül a cégeknél, mert hogy nem szeretik, hogyha a kollégák tudják egymás fizetését. Erre nekem az a válaszom, hogy igen, viszont ezzel meg a 70%-át legalább elveszíted az esélyes jelölteknek, ugyanis az, hogyha itt most egy jelöltek által vezetett, vagy jelöltek által diktált toborzási piac van Magyarországon, akkor mi nem engedhetjük azt meg magunknak, hogy azért, mert a jelölt nem tudja, hogy itt mennyi pénzt lehet keresni, nem tudja, hogy neki érdemes elmenni erre az interjúra, ezért mondjuk ő ne is jelenjen meg a te toborzási rendszeredben. Ez nem így működik. Meg kell mondani egy bérsávot, ez nyilván itt lehet mondani azt, hogy tapasztalattól függően, és lehet ez a sáv eléggé széles, ezzel nincsen semmi probléma, és ezzel gyakorlatilag nem is szülünk szerintem akkora feszültséget a cégen belül, de igenis kommunikálni kell, és nem azt várni, hogy a jelöltek majd valamiket mondanak. És megint csak egy jelentős szám, ugye a jelöltek nem akarnak kísérőlevelet írni most már, ezt pedig azért hangsúlyoznám ki, hogy nagyon fontos, mert a fejvadászok meg nem akarnak kísérőleveleket olvasni. Ugyanis az a szomorú hírem van, hogy körülbelül 8 másodpercünk van egy önéletrajz elolvasására. Ez a gyakorlatban annyit jelent, hogy az első fél oldalát olvassuk el az önéletrajz első oldalának. Na most képzeljétek azt el, hogy ebben még egy kísérőlevél olvasás biztos, hogy nem fér bele. És igazából én nem azt szeretném tudni, hogy a jelölt mit írt magáról, hanem azt szeretném tudni, hogy majd nekem mit fog mondani, amikor találkozik velem, mert szemtől szemben már valószínűleg nem fog tudni olyan átgondolt szóvirágokat alkotni, amelyeket mondjuk egy 3 óra alatt megírt féloldalas kísérőlevélben tolna esetleg az orrom alá. És akkor az utolsó statisztika pedig a személyes, illetve a webes interjúzással kapcsolatos. A jelöltek szeretnék, hogyha választhatnának, hogy személyesen jönnek egy interjúra, vagy pedig egy webes interjú lehetőséget kapnak. Nyilván ez is érthető. 2023 év végét írjuk. Na de akkor a statisztikák után lássuk a titkot. Valami kézzelfogható. Igen, mi a titok? Mesélj! Nos, hát igen, kézzelfogható biztosítási tapasztalat, ezt nem tudom eléggé hangsúlyozni. Az interjúztatónak értenie kell a biztosításhoz. Muszáj, hogy sztorikat tudjon mesélni, muszáj, hogy kedvet tudjon csinálni a szakmához, muszáj, hogy értse, hogy a jelölt miről beszél, mert egyszerűen most is a konferencia után egyébként több mindenkivel beszélgettünk itt Évával, és volt, aki például arról beszélt, hogy miközben ő vállalati területen dolgozik, még mindig személyi biztosításokkal kapcsolatban keresik őt a fejvadászok. Na most, hogyha ilyen távolról indulunk, és ilyen szinten nem értik azt, hogy mi van ebben a szakmában, akkor ott tényleg nagyon-nagyon nehéz pozíciókat betölteni. És a másik az pedig a jelölt központúság, és itt szerintem Éva azért majd erről többet mesél. Igen, köszönöm. Igen, tehát ahol mondtam, hogy a személyiségfejlesztés az összeér a fejvadászattal, illetve hát egyáltalán az emberek alkalmazásával egy cégnél. Nem nagyon van még Magyarországon ez behozva annyira, mint tengeren túlon, de ugye az egész előadásunknak a tengeren túlról hozott taktikák a címe, tehát azért is hoznánk ezt ide. A mi mondatunk, amit szoktunk használni a cégnél, hogy we speak human, ami annyit tesz, hogy beszélünk emberül. Tehát az empátiát,
minden lelki folyamatot is megnézünk, mielőtt még valakit egy állásinterjúra elküldünk, hogy ott van-e a személyisége, a lelke, hogy tudja a maximumot hozni szívből. És hát a legnagyobb mozgató rugó, ezért beszélek itt az érzelmekről, és hogy szívből hozzunk valamit, az nem más, mint a szenvedély. Tehát, hogyha valakibe felébresztjük a missziótudatot, akkor lesz a legnagyobb motivációja, amit csak ki tudunk belőle hozni, és azt tudja a cég felé tenni. Ugye felébresztjük a küldetéstudatot, de szerintem, Kriszti, lehet, hogy neked van is erről egy másik sztorid, nem? Hát persze. Mielőtt a konferenciára érkeztünk Magyarországra, Esztergomba, előtte volt szerencsénk barátokkal vacsorázni, akik egyébként szintén volt kollégák, és a biztosítási területen dolgoznak mind a mai napig, és ők meséltek egy nagyon-nagyon aranyos történetet. Egyiküket felkérte a volt középiskolai osztályfőnöke, hogy tartson előadást végzős középiskolásoknak arról, hogy mi az, amivel ő foglalkozik, mi is ez a biztosítás, miért is érdekes ez a biztosítási szakma. És azt is mondta a volt osztályfőnöke, hogy egyébként nagyon szépen kérlek, ne vedd a szívedre, hogyha ezek a fiatalok egyébként nem mutatnak majd semmilyen lelkesedést, meg semmilyen érdeklődést, mert hogy ez bizony egy ilyen műfaj, de legalább mi megpróbáltuk, jó? Tehát, hogy tiszta szívvel, nyitottan készülj fel, és majd meglátjuk, hogy mi történik. És a kolléga azt találta ki, hosszas gondolkodás után, hogy annak ellenére, hogy ő nem kárterületen dolgozik, de mégis káreseményeknek a leírását vitte be a prezentációjába, és próbált olyat találni, amivel a fiatalok könnyen kapcsolódnak. Tehát olyan káresemények voltak, amelyeknek vagy fiatalok voltak az okozói, vagy pedig a károsultjai, az elszenvedői. És hihetetlen siker volt az előadás, a fiatalok rengeteg kérdést tettek fel, és nagyon-nagyon úgy néz ki most így néhány hét távlatából, hogy bizony pályaválasztás szintjén is így elkezdtek orientálódni, hogy hogyan is lehetne így a biztosítási szakmába becsatlakozni. Szóval hatalmas siker volt az előadás. Na de szerintetek mit csinált másképp a kolléga? Az emberekbe a küldetéstudatot, a missziót, ezt ébresztette föl. Tehát a szívük húrjait pengette, azzal a sztorival, azzal a történettel, amivel tudtak azonosulni, és tudták megérezni azt az erőt, azt a segítséget, amit ők bele tudnak egy akár mindennapos munkába tenni. És akkor itt most megint egy angol kifejezés, és elnézést kérünk, de Évával napokig tanakodtunk azon, hogy hogyan tudnánk ezt jól lefordítani magyarra, de igazából nem találtunk jó magyar kifejezést, úgyhogy akkor így mondom, hogy kik azok a first responderök. A first responderöknek nevezzük azokat a tengeren túlon, az Egyesült Államokban, illetve Kanadában is, akik mondjuk a tragédiák idején elsőként érkeznek a helyszínre. Biztosan megvan előttetek az, amikor a World Trade Center ikertornyai leomlottak, és ugye ott volt például sok-sok tűzoltó, aki ment be a romok közé, és hozta ki az áldozatokat, meg a sérülteket. Ugyanígy például a mentősök, amikor megérkeznek egy baleset helyszínére, katonák, rendőrök, tűzoltók, tehát sok-sok ilyen elsődleges, nem is tudom, segítségnyújtó. Tényleg nagyon-nagyon nehéz lefordítani ezt a kifejezést. Viszont mi az, ami közös ezekben az emberekben? Az, hogy a szívük a helyén van, és azért dolgoznak ebben a szakmában, mert szeretik, szenvedéllyel szeretik azt, amit ők csinálnak. És igen, persze meg kell élniük, ki kell fizetniük a számláikat, de a nap végén egy újabb nehéz nap után azért fogják újból felhúzni azt a védőruhát, hogy megint nekiinduljanak és megmentsenek néhány életet, és embereknek segítsenek, igaz? De mi a közös ezekben a first responderekben és a biztosítási szakma képviselőiben? Igazából mi 2 évvel ezelőtt kezdtük el Évával azt, hogy a mi jelöltjeinket, és igazából általában azokat, akiket mi szerettünk volna meggyőzni a biztosítási szakma szépségeiről, elnevezni financial first responderöknek. Magyarul mi úgy gondoljuk, hogy a biztosítási szakemberek azok, akik mondjuk egy nagy tragédia vagy komoly káresemény, de akár egy egyszerű káresemény idején is segítenek a bajba jutottakon. Ők lesznek azok, akik, hogyha megfelelő tanácsot adtak, akkor, amikor az a szerződés köttetett, akkor mondjuk a legsötétebb órákban, a legsötétebb életszakaszban segítséget tudnak nyújtani ezeknek a családoknak, vállalkozásoknak, hogy az életük visszaállhasson a normális kerékvágásba.
És most nézzetek szét, most azt mondanám, hogy a teremben, de most csak gondoljatok magatokra, ti, akik nézitek ezt a videót, ti is financial first responderök vagytok. És ti is jó eséllyel azért vagytok ebben a szakmában még mind a mai napig, mert hittetek abban, hogy segíteni akartok, és tiszta szívvel segíteni akartok az embereknek. Gondolom, ebben egyetértünk. De akkor vegyük úgy, hogy ez a nem látható szék, amit az előbb említettünk, itt nem Pisti ül, hanem egy lelkes kezdő. Mondjuk most végzett az iskolában, bölcsész szakon, ezzel Krisztivel szoktunk viccelődni, mert sokan óckodnak a mai napig is a bölcsész szaktól. Mindketten bölcsészek vagyunk, halkan megjegyzem. Nem is értünk semmihez. De mondjuk azt, hogy itt egy lelkes kezdő, bölcsész szakon végzett, még nem talál munkát magának, felszolgáló egy gyors étteremben, de a szíve a helyén van, és valamit szeretne kezdeni azzal az erővel, ami benne van. Na igen, és akkor ezek után egy kedves, mosolygós arcú fiatal hölgy után mi ide raktunk egy ilyen furcsán néző úriembert, nem véletlenül. Ugyanis most egy pillanatra vonatkoztassunk el a kedves, mosolygós kezdőtől, aki a gyorsíteremben dolgozik, és lehet, hogy eszébe jut mondjuk megpályázni egy állást egy biztosítási szakmában. Biztos vagyok benne, hogy közületek nagyon sokan, akik most ezt a videót nézik, arra gondolnak, hogy ez így nagyon szép, meg nagyon jó, de én a Pistit akarom. Mert a Pistit nem kell tréningezni, a Pisti mindent tud, a Pisti be tud hozni nekem 36 millió forintot egy évben, a költségek kifizetése után, tehát, hogy én Pistivel szeretnék menni. Ezt értem, csak az a rossz hírem van sajnos, hogy azok az emberek, akik körülöttetek dolgoznak, mondjuk adott esetben egy másik versenytárs cégnél, egy másik, vagy akár csak a szomszéd irodában, ugyanabban az épületben, vagy éppen melletted ül mondjuk egy ilyen kisebb irodában, mindenkinek a hátán ott egy célkereszt. Ezt szeretném hangsúlyozni, hogy nem a mi részünkről. Nem mi akarjuk levadászni a ti kollégáitokat, legalábbis az esetek többségében nem ez történik, hanem egyszerűen arról van szó, hogy valamelyik versenytársatoknak a listáján az az illető már szerepel, mint potenciális célpont. Valaki már lehet, hogy lépéseket tett az ügyben, hogy a te legfontosabb kulcs emberedet elvigye tőled, sőt, az is lehet, hogy most mi alatt te azzal töltöd az idődet, hogy a mi videónkat nézed, ez alatt a te kulcsfontosságú kollégád már ott ül bent a versenytárs irodájában, és épp most írja alá az új munkaszerződését. Jó, azért nézd végig a videót. Hát akkor kicsit mélyre mentünk itt. Na, még mielőtt egymás torkának ugranátok ott a képernyő mögött, vagy előtt, találkoztatok-e már olyan önéletrajzzal, amit elküldtek nektek egy olyan állásinterjúra, hát csak néztétek, hogy ez irreleváns az önéletrajz, semmi köze ahhoz, hogy milyen állásinterjút raktatok ki. Hát biztos vannak jó páran közületek, ez elő szokott elég gyakran fordulni. Vegyük úgy, hogy mondjuk találkoztok egy Marika önéletrajzzal. Ez itt Marika. Marika a lelkes kezdő. Látszódik rajta, hogy kicsit olyan furcsa első benyomásra. Macskás póló van rajta, még talán még a haja mögött kutyás fülbevaló is van, ezt már nem látjuk. De hát lehet, hogy úgy sokkolná a legtöbb embert, hogyha ez egy önéletrajzon lenne. Azonban, még mielőtt folytatnám, a Kriszti biztos, hogy erről többet tudna mesélni, de ugye a tengeren túlon, Kanadában, Amerikában nem szabad az önéletrajzhoz képet csatolni, ugye Kriszti? Igen, és hogyha már arról beszélünk, hogy mi a jövő, akkor szeretnék jelezni, hogy jó eséllyel itt is ez lesz a jövő. Ugyanis a sokszínűség jegyében a tengeren túlon az a cél, hogy senkit ne diszkrimináljanak például azért, mert mondjuk egy turbánt hord. Vagy senkit ne diszkrimináljanak azért, mert mondjuk, nem tudom, rózsaszínre van festve a haja. Itt nyilván nagyon szélsőséges példákat mondok most, de például azért sem, mert mondjuk az illető nő vagy férfi egy adott pozícióra. És itt most nem csak a biztosítási szakmáról beszélünk, hanem általában a munkaerőpiacon, ez már így megy. És például a toborzási rendszerek is már úgy vannak bekategorizálva, meg beprogramozva, hogy automatikusan elutasításra kerül az a pályázó, akinek fénykép szerepel a pályázati anyagában. Ez csak érdekesség a jövőre nézve.
Biztos nem véletlen, de akkor térjünk vissza Marikához. Ugye lehet, hogy ahogy mondtam, először meglepődnénk, hogy egy ilyen Marika van az önéletrajzon, viszont amiben nagyon sokan nem gondolnak bele, hogy Marikából lehetne akár Magyarország egyik legsikeresebb kis állatbiztosítási szakértője. Ugyanis a szíve a helyén van és fejleszthető. Nézzük ezt meg, hogy néz ki. Igen, ugye a cégvezető számok, gondolom, hogy ezt sokan várjátok. Tételezzük fel, hogy Marika egy friss diplomás, ugye jön a gyors étteremből. Szeretném megint csak hangsúlyozni, hogy ezek a számok, ezek kizárólag csak a szemléltetést szolgálják. Nem állítjuk, hogy Marikának ennyit kell fizetni, viszont azt szemléltetni szerettük volna, hogy lehet, hogy nem sok különbség van Marika és Pisti leendő bérek között, de meg fogjátok érteni az összefüggést. Ugye tételezzük fel, hogy Marika 1,5 millió forintjába kerül a cégnek havi szinten, ez éves szinten 20 millió forint, Pisti ehhez képest nem sokkal több, 24 millió, viszont azt ne felejtsétek el, hogy Marikának a fejlesztési költségei nyilvánvalóan sokkal magasabbak lesznek az elején. És ugye az elvárható eredmény is azért Marika esetében jóval szerényebb. Hogyha azt nézzük, akkor nettó eredményben körülbelül most a mi számításunk alapján 10 millió forintot várhatunk el tőle, míg ezzel szemben ugye Pistitől jóval többet. Viszont most akkor feltennénk azt a kérdést, hogy ez mind nagyon szép és jó, de hogyha Pisti nincs sehol, mert mindenki Pistit akarja, és Pisti már annyira sokat gondol magáról, hogy ő már ennyi pénzért sem jön el hozzátok dolgozni, akkor nem jobb most egy Marika, mint egy üres szék? És akkor itt hoztam egy személyes történetet, itt láthatjátok Lolát, ez a cuki kis szőrgombóc az én kiskutyám. Már majdnem fél éve, hogy örökbe fogadtam, és hát elég sok minden van már most mögöttünk. Én az elejétől kezdve kisállatbiztosításokat kerestem, nem találtam meg az igazit, és hát közben teltek a napok, és jött Lolának nagy műtét, meg kisebb problémák, olyan körülbelül 300-400 ezer forintra tornyosult az ő orvosi számlája. Aztán egy szép nap jött az én Marikám, a megmentőm, és hát találtam egy online kutyás csoportba, kiírta, hogy aki kisállatbiztosítást szeretne, az keresse őt bizalommal. Hát én egyből fölhívtam, elkezdtünk beszélgetni, és nagyon megfogott az az emberi oldala, amivel érezhető volt, hogy mennyire tényleg törődik azzal, hogy másokon segítsen. Kiderült, hogy neki is van 2 kutyája, pontosan értette ezeket a problémákat, és hát nem volt kérdésem, csak egy, hogy hova utaljam azt a pénzt, hogy végre megvegyem ezt a biztosítást, és nem, hogy megvettem még aznap azt a biztosítást, de 5 embernek ajánlottam őt. Azt hiszem, ez magáért is beszél. És van itt egy másik sztorink is, és tudom, hogy a kiskutya után egy kicsit érdekes ez a kép, hogy 2 amerikai katona állít az amerikai zászlóval. Itt ez a fiatalember, Ben, aki az egyik jelöltünk volt, ő egy létező személy, tehát ez nem csak egy stockfotó az internetről. Ben az amerikai hadseregben szolgált, 5 éven keresztül volt Afganisztánban túsztárgyaló. Még egyszer mondom, túsztárgyaló. Na most, ha még nem hallottatok erről, ez gyakorlatilag annyit tesz ki, hogy Ben, amiközben lőttek körülötte, meg bombák röpködtek, közben ő emberéletekről alkudozott az ellenséggel, szemtől szemben. Na most hihetetlen sikeres katona volt Ben, rengeteg ember köszönheti az életét neki, civilek és katonatársak is, viszont Ben sajnos egy hátsérülés miatt 5 év után vissza kellett, hogy térjen az Egyesült Államokba, és nem talált munkát. Kiterítették neki a vörös szőnyeget, ugye a tengeren túlon hihetetlenül nagy presztízse van a hasonló katonáknak, meg egyáltalán bárkinek, aki szolgál a hazája védelmében, viszont amikor állásokra pályázott, akkor folyamatosan azt az elutasítást kapta, hogy de hát neki nincsen irodai munkatapasztalata. Meg hogy mi van, hogyha ő nem is tud bánni a kompjúterekkel, mi van, hogyha ezt nem tudja, mi van, hogyha azt nem tudja. Egyszerűen sehova nem akarták felvenni. És ezen a ponton találkoztunk bennel, hosszasan beszélgettünk vele, és igazából az első gondolat az rögtön az volt, hogy Ben valami hihetetlen jó szélszes lenne. Még most is libabőrös vagyok, ahogy erre gondolok, mert egyszerűen olyan
elszánt, és olyan fegyelmezett, és olyan kisugárzással rendelkező, és olyan jó sztorikkal rendelkező fiatalemberről beszélünk, aki egyébként egy nagyon jó kiállású fiatalember még ráadásul, tele lelkesedéssel és erővel, hogy egyszerűen nem is volt kérdés, hogy ő belőle valamilyen CSS-nek kellene lennie. És sikerült őt beajánlani az egyik ügyfelünkhöz. Ben 3 hónap alatt megcsinálta az éves tervét. 3 hónap alatt. És ebben benne volt a tréning is, de hihetetlen gyorsan tanult. És azon kívül, hogy hihetetlen gyorsan behozta azt a pénzt, amennyit ő elkért ugye a cégtől, ezen felül még ajánlott másik 5 katonatársát is a cégnek. Úgyhogy el tudjátok azt képzelni, hogy az ügyfelünknek most milyen egy gyilkos CSS csapata van. Igen. És ez pedig én vagyok itt, egy régi fotó rólam. Én sem voltam egyébként egy releváns jelölt, ugyanis én például, amikor a biztosítási szakmába kerültem, addigra én már egy elég sikeres CSS voltam vállalati értékesítési területen Magyarországon. Megmondom őszintén, eszembe se jutott, hogy a biztosítási szakmával bármit is kezdjek, viszont ez volt az a pont, amikor én összetalálkoztam Gerendai Károllyal, Csárlival, aki egyszerűen olyan hihetetlen lelkesedéssel és szeretettel beszélt nekem a biztosítási szakmáról, és olyan sztoriai voltak, hogy egyszerűen nem volt esélyem sem, hogy én valamilyen más szakmát válasszak, és innentől kezdve esélyem sem volt, hogy egyáltalán bármilyen más irányba kacsingassak, mint a biztosítás. Szóval igen, és azért ez a kupa pedig azért van itt a képen, és ezt azért szerettem volna így megosztani, mert az, hogy ő hitt bennem, az annyit jelentett, hogy például 2012-ben Kanadában, még egyszer mondom, Kanadában én megnyertem az országos értékesítési versenyt. Úgy, hogy nem beszéltem úgy a nyelvet, mint most, úgy, hogy nem voltam még annyira felkészült még, mint most, viszont a szívem az helyén volt. Kriszti nem kapta meg azt a memót, hogy 1 év alatt csak 10 millió forintot lehet max behozni a cégnek. Igen, valóban. Na nézzük, meddig dolgozik egy munkavállaló egy cégnél? Igen, újabb statisztika következik. Ez igazából a saját felmérésünk, ebben nem csak magyarországi számok vannak, hanem tengeren túliak is, de az arányok azért eléggé magukért beszélnek. Itt azt szerettük volna kihangsúlyozni, hogy ha valaki olyat vesznek fel, aki már egy kész ember, aki nem tőletek tanult, akit nem ti mentoráltatok, és nem a ti csibétek volt, az az ember, az várhatóan jóval kevesebb ideig fog nálatok dolgozni, mint az, aki gyakorlatilag tőletek tanulta meg, és tőletek kapta meg az alapokat a biztosítási szakmáról. Ez azért szerintem eléggé magáért beszél. Plusz 1 év most egy ilyen piacon, amikor a jelöltek diktálnak, azért az eléggé komoly idő. És akkor ne beszéljünk arról, hogy mennyi pénzt hoz be ez az ember, hogyha még 1 évig a cégnél dolgozik. Mert ugye visszatérve Marikához, amit lehet, hogy azt látjuk, hogy igen, még gyakorolnia kell, még tanulnia kell, tréningeken kell részt vennie, lehet, hogy mondjuk valakivel vagy egy szobába és egy megbeszélésnél ő csak ül melletted, de amit nem szabad elfelejteni, hogy lehet, hogy úgy beragyogja azt a teret, hogy már csak az ő melegszívűsége miatt el tudsz adni valamit. És ugye hát a tréninggel, a sok gyakorlással egyértelműleg ő el fogja érni a célt, a sikert. Igen, és akkor ugye technikai megoldásokat ígértünk, és akkor most szeretném még egyszer átismételni, hogy mik voltak azok a technikai megoldások, amikről beszéltünk. Ugye a hagyományos hideghívások, rákerülni a telefonra, telefonálni kell, nincs mese, ugye a különféle social media oldalak nagyon-nagyon fontos, ajánlási programok, tehát a jó jelölteket fognak ajánlani, ismerkedni a rendezvényeken, és a biztosítási szakember fejvadász. És ugye itt ezt nagyon-nagyon szeretném hangsúlyozni, mert mi itt a prezentáció alatt végig arról beszélünk, hogy új arcokat behozni a biztosításba, de azért mi tudunk vadászni is. Tehát, hogy azért, hogyha valakinek mi a fülébe éneklünk egy dalt, tehát, hogyha megfelelő dalt énekeljük, akkor az illető az nyitott lesz arra, hogy meghallgassa mondjuk a jelöltünknek, vagy az ügyfelünknek az ajánlatát. Nyitott lesz arra, hogy beszélgessen velünk, mert ugye mi az ő nyelvét beszéljük, mint biztosítási szakemberek, de ennek a prezentációnak nem ez volt most a lényege, hanem az, hogy azt hangsúlyozzuk ki, hogy hogyan lehet új arcokat behozni ebbe a gyönyörű szakmába. És akkor ugye emberközpontú megoldások azok, amik igazából kellenek. Egyszerű pályázási és interjú folyamatok, emlékeztek rá, nem szabad azt várni a jelöltől, hogy majd fél vagy 1 órát tölt azzal, hogy az önéletrajzát bevakarja a rendszerekbe is, unalmas kérdésekre válaszoljon feleslegesen.
Fontos, hogy a kommunikáció és a támogatás meglegyen a jelölt szempontjából. Itt a támogatás az ugye nem csak azt jelenti, tehát a kommunikáció nem csak azt jelenti, hogy elmondjuk a jelöltnek azt, hogy hol tart a pályázata, hanem azt is jelenti, hogy mondjuk adott esetben adunk neki visszajelzést arról, hogy ő hogyan interjúzott velünk, és mondjuk emlékeztetjük őt arra, hogy nagyon-nagyon szép az önéletrajzod, de lehet, hogy jobban mutatna, hogyha mondjuk fekete színű betűket használnál mondjuk a rózsaszín helyett. Ez most nyilván egy sarkalatos példa, de egy pici coaching azért nagyon messzire tud menni. Az Éva erről egyébként biztos tudna majd sokat mesélni. A munkavállaló központú munkakörülmények megteremtése is egy hihetetlenül fontos kérdés. Ugye nem csak arról beszélünk, hogy az egyenlőség jegyében mondjuk egy kerekesszékes kollégának biztosítsuk a lehetőséget, hogy be tudjon gurulni azon az ajtón, hanem itt ugye beszélünk arról is, hogy neki mondjuk adott esetben lehetőséget tudjunk biztosítani arra, hogy hamarabb el tudjon menni, később tudjon kezdeni, stb. Az interjúztató a biztosításhoz, ezt nem fogom tovább ragozni, és az empatikus elutasítás, ami pedig szintén egy nagyon-nagyon fontos kérdés, ugyanis én tudom, hogy Magyarországon sokan kerülik a konfliktusokat, és adott esetben nem fogják egy jelöltnek megmondani, hogy nem ő kapta meg azt az állást. De szeretném hangsúlyozni, hogy azzal, hogy raboljátok az idejét, és ez a szegény ember még most is azt hiszi hetekkel később, hogy ő még mindig versenyben van azért a pozícióért, az nem szép. Tehát sokkal kevésbé fog neki fájni az, hogyha ő megtudja, hogy nem ő kapta meg ezt az állást, és tovább tud lépni az életével, mint hogyha hiúábrándokat kerget. És ugyanígy, hogyha például megmondjátok neki, hogy azért nem te kaptad ezt az állást, akkor bár tényleg nagyon-nagyon jó fejek vagytok. Megmondjátok neki, hogy mondjuk azért nem te kaptad ezt az állást, mert nem tudom, nem tetszett a ruha, amit viseltél az interjún, vagy jobban szerettem volna, hogyha kicsit jobban értesz a nem tudom mihez, akkor ez az ember következő alkalomra jobban fel tud készülni, és te is segítettél neki abban, hogy ő legközelebb jobb munkát végezzen, és mondjuk kapjon egy állást. És akkor az utolsó, az pedig Éva. És akkor marad ugye a képzések és továbbképzések, egyéni és csoportos. Amit én a bemutatkozómból kihagytam, az, hogy az Éva Mindfulness keretein belül a mai napig én csinálom a coachingokat, tréningeket cégeknek is, globálisan, Magyarországon is, és Kanadában, Amerikában, más országokban is, és személyes tapasztalatom, hogy aki már az olyan fajta tréningeket, mert hogy másfajta tréningeket csinálnak itthon, mint odakint, másra is jó, és látszik is. Még nincs akkora kultúrája ennek, talán mondhatni itthon, és a coachingoknak sem, holott szemmel látható eredménye van, hogy előtte milyen a csapat, és utána milyen, vagy előtte milyen volt az egyén, és utána milyen. Úgyhogy ezen érdemes elgondolkodni, arról nem is beszélve, hogy ha nincsenek ilyen tréningek, coachingok, akkor előbb-utóbb nem is lesz kinek tartani. És hát ne feledkezzünk meg a csodabogarakról sem, mint ugye itt van Dali, aki hát nem annyira átlagos, vagy a Marika, vagy a Ben. Kellene, hogy egy picit nyitottabbak legyünk ezekre az emberekre, jobban odafigyeljünk rá, hogy milyen lehetőségeket hoznak a mi cégünknek, és akár egy személyiség szakértővel együtt dolgozni, bár megint csak egy picit előrébb járnak más országokban ezzel, Magyarországon én még nem nagyon ismerek ilyet, márhogy ismerek, de egyébként nem hallottam olyat őszintén, hogy más foglalkozna vele, nem tudom, te hallottál ilyenről? Igen. Reméljük, hogy előbb-utóbb bejön ez is, de hogy ne zárkózzatok be az ilyen nem annyira átlagos emberek felé. És hát következő lépések. Igen, ugye szakértelem, tehát kell egy szakértői csapat, akivel együtt tudtok dolgozni, és szerettek együtt dolgozni, aki érti a ti szakmátokat, érti a ti nehézségeiteket, és erre megfelelő válaszokat tud adni. És a legfontosabb, hogy ne felejtsétek el, hogy szuperhősök vagytok. Emlékezzetek arra, hogy nektek milyen komoly feladatotok van, amikor erről a szakmáról beszélünk, mert ti rengeteg emberrel találkoztok, és a ti sztoriaitok, a ti emlékeitek, a ti miértetek, ami miatt ebbe a szakmába jöttetek, ez nagyon-nagyon sok embernek borzasztóan inspiráló tud lenni. Szóval szuperhősök, na, szedjétek össze magatokat! És akkor ide hoztuk Dr. Wayne Dyert, illetve hát az ő idézetét és az ahhoz tartozó kis képeket. Aki már járt tréningeinken, az ismeri Dr. Wayne Dyert, aki nem, az fogja, mert az egyik kedvencünk. Hát 3 lépéssel készültünk nektek így lezárásból. Az egyik az az, hogy
védj egy köpenyt, a második lépésként vedd föl, harmadik pedig szállj, szárnyalj. És akkor itt vannak az elérhetőségeink, nem tudom, hogy ebben a videóban ezek mennyire olvashatók, vagy mennyire nem olvashatók, de egy picit még itt hagyjuk a kijelzőn, és nagyon szépen köszönjük a lehetőséget, nagyon szépen köszönjük Csárinak a felvezetést, és még egyszer várjunk benneteket, keressetek minket. Köszönjük szépen, hogy itt lehettünk. Sziasztok! Sziasztok!